Sziasztok! Az OBS zármába... Na. Én nagyon megértem az előbb. Itt állunk már fél óra, mint a hülyék. És... Igen, és hát ennyi. Még nem nagyon örülök. Nem örülök. Aha. Aha. Figyelj be meg. És kijövök. Ha be akartok felrendelni, akkor Démon a nevem. D-O-M-M-I. Ilyen alávonal, olyan, mint kötőjel, csak alattábban. Meg hosszabb is. És... 1, 2, 3, 8, 8, 7. A nevem. Ez vagyok. Csak a display nevemet változtatom meg. És azért... Ja. Démon... Azt hittem már az én izémet írtok ki a nevemet. Ez mi a? Ez mi? Oda dobta a hülye Spirit Boxot. De az biztos, hogy nagyon félről kiadva. Nézem az OBS-t be, hogy jó. Ez egy izé volt! Oni! X-ed be az Onit! Ne! Ez mi volt? Démon volt és kitaláltam! Kitaláltuk úgy, hogy démon volt! Mindjárt jövök. Várjál, hogyha a szünetelni tudom felvételt, akkor... Halljátok, a nevem volt a Szellem Démon. Én be fogok kosni hamarosan. Én ezt nem tudom. Nem hiszem el. Várjál, hol tegyem magamat? Nem tudom, itt középre. Fí. Így fogom ide rakni, így. Az így játszani azért elég. Az életben. Kb. Így volt. De néha ide szoktam tenni. Néha ide is szoktam, meg ide. Én most ide fogom rakni. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Azt is így fogok legközelebb köszönni. Na, ez már jó. Nem jó. Xboxon játszik, menj már! De... Fucking easy, de az nem jó. Easy a jó. A médium. Jó, van, jó fél, mint megijedni. Jó, van ez a szerver, egy szart akarom mondani. Publik. Ezt a pályát tudom, ez nagyon ijesztő. Médium. Nagyon jó, így ez jó szokott lenni. Lópi. És akkor már itt el a mély. Aha. Ne játszunk, szóval legyen már én. Miért pont én lettem kikikkelve?
Vagy szó. Írd az összes tudod. Mindig jobb legyen, de színen tudom. Nem félek. Nem félek, nem tudod, hogy vissza. Ezt nem magára. Jó az rám. Annyira fáradt vagyok, hogy kinyújtózok az járok. Addig leszünetelem a felvételt. Szünetelem azt a degét. Nem akarok. Le kellett szünetelnem a felvételt, mert olyan professzionálisok mindenki, hogy beleszólok. Menjél már, hát start! Én nyomtam rá, pedig esküszöm az enyémért. Valószínű az enyémért egyszerre nyomtunk rá, de az akkor is, az hogy? Mi ez? Mi ez? Ez a Discord server join. Nekem van annyi. Már 2 youtuber szerverébe vagyok bejoinolva. Novity-ba, meg Hunter-éba vagyok bejoinolva. Meg be vagyok joinolva egy Windows 95-ösébe. Azért Windows 95, mert ugye 96-os, mert rámentek, hogy Nvidia. Sajnos, hogy nem tudok kirakni linket, mert hülye vagyok. Ez egy Banshee! Mahántól a szellem, bro. Hát, azt megölte jól. Jaj, de hülye! Ez mi ez? Marhántól? Mi ez a hülye szellem? Ne. Banshee. Be se ölöm. Ne. Ki is küldöm nekik, hogy Banshee. Igen, nagyon professzor. Viszont tudok írni. Meg kell néznünk, hogy kell már. Van. Jaj, de jó, hogy Banshee! Már félek esküszöm ettől a szellemtől. Hát meg sem megyek szerintem. Fuck you, szellem. Bemutassak. Jó, ezt nem nektek mutatom. Bemutattam. Szarom. Ilyen hülye! Ki ilyen hülye, hogy hardra állítsa? Hardra! Ki ilyen hülye? Ki? Vagy ez instability, vagy mi ez? Ez vagy instability, vagy hard. Azért akkor se ilyen hamar vadászik. Meglátszik, hogy... Hogyha Huntól, futni fogok. Ezt a bolt... Lépéseket hallok. Freezing! Freezing! Hallottam, hogy fúj egyet. A hülye! G-drop. No. Jó, hogyha megöl... Nem.
Hát ez már durva. Jöttem át. Bansi. De az életemet már felrobbantottad. Bansi. Te egy igazi... Ha. Lássátok belőle csinált, hogy ott van, hogy már meg is csináltam. Már meg is nyertem, hát hogy lehet ilyen mászik a bó? Level 7-es? Mondjuk mi level 5-ös? Van hülye vagyok. Level 5-ös. Elhajjál már megint! Szétvertem magamat, az jó szétvertem magam. Halló! Néztem, hogy ügyesen, hogy milyen hülye vagyok. Ez utolsó meccs, mert utána neki is kell vágnom a videót. Aztán nagyon jó lesz, mert mindjárt tesóm ilyen. Teleporting. Már is akkor kilépsz az ülésből. De hülye vagyok, édes is. Ezt sem. Ez ugyanazokkal vagyok, tehát hogy akkor befrendol. Most ketten jöttünk. Ide hülyék vagyunk, hogy ketten jövünk. A new friend, Bacon. De imádom a Bacon. Meg fogom menni. Ott látom a táblán, hogy jó friendem. Eszem meg a laptopot. Nem igaz. Ez drága lett. Ezt fogom csinálni. Honnan tudják, hogy itt volt a szobály? Biztos volt, hogy... De... Itt van! Majdnem freezing temperature. Hogy... már fingerprint van is. Jaj, de jó nekünk! Már fingerprintünk van. Ki ez Black? Ó, IMF-et az nem lehetséges. Jaj, nem tettem rá, de... No de... Rohadjon meg, hogy izé! Hántól? Így... De szarok vagyunk! Már hántól is. Tudni kell! Füst ez a szellem! Jó, nem engem követ. Jó! Jó? Most várjuk a Ghost Orbot. Orba az van. Ott látom.
Orps. Mit lehetségesek? Az mi? Azt hittem már Jézus Krisztus egészen. Mi? Bro! Bro! Hunt! Hol van a szellem? Ha? Ki nyírta? Nem ám, már csak ketten maradtunk. Hát akkor... Fucking... Nem akartam. Jó. Kérdőjelet, hogy kell írni, később? Kisfiam? Na, mik lehetségesek? Poltergeist. Jó, poltergeist a szellem. Jó. Csak is poltergeist. Hát láttátok, csak az volt lehetséges. Szóval ez itt egy poltergeist. Poltergeist. Hülye poltergeist. Nem lehetett kibomolni? Kinek van még élete? Várom, még megölje a szellem, aztán indítás hazafele. Poltergeist a szellem fele. Ellenfél egy poltergeist, bár az ellenfél egy kis hülye. Az ellenfél egy poltergeist. Az ellenfél egy poltergeist. Háromszor egymás után kiderítettem a szellemet. Na, megyünk még egy meccset, jó? Jó. Átugott egy feliratot. És azt frissen láttam azt a feliratot. Háromszor egymás után kiderítettem a szellemet. De fog perces videót csináltam. Melyik ma? Bár milyen, hogy lássad ti, hogy én itt az OBS nem maradjon már. Buku. Várjál, nektek lejjebb hajtom. Csak is nektek. A laptop kijelzőjét. Miért nem hozzátok el? Ez nagyon fontos. Ez nagyon. Jaj, de várom, hogy már végre ezt kijátszok. Meg kéne még vágnom videót. Lehet, hogy ez amúgy nem kerül fel, mert lehet, hogy lagos lesz. Őt lehetséges. Azt, hogy lagos lesz. Figyelj, sárga fal, lila fal, sárga fal, lila fal. Fa. Szia!
Meg sem hallani. Mi? Nem is hallani. Jaj, nem ezt akartam mondani. De majd teszek egy effektet. Oké. Meg kivágjuk a videóból. Tárcsázó. Hívd fel a 0620-ra be. Azt hiszem, hogy kimondod mi. 0620 599 04 95. Tessék. Bemondtam a számomat. Azt hiszem az, hogy 599. Ilyen hülye vagyok. Régen ezzel idegesítőztük együtt. Egy nő. Az már el is kapcsolta? Rohadjon meg. Az ott a szellem volt? Visszanézem a fölvételt. De hogyha a szellem volt, meg fogom ölni magam. Mi? Nem ölhetem meg magam, hát fontos ez a csatorna, hogy megkapjam a play button-t. Csak ezért. Ne, semmi másod. Hogy szórakoztasson. És rám csapom az ajtót, élőben is ilyen hülye vagyok. Szerintem. Ez már nem vicces? Na, itt dodge-olom a szellemet. Hol a fiszba vagy? Na, itt nem tudják, hogy mi van. Honnan jön? Még mindig. Ott van! Ott van a hülyéje! Jaj, most kell kidodge-olni. Nem fog eljönni. Te hülye lusta volt az! Jaj, de hülye volt. Megölette magát. Az nagyon fontos volt, amúgy. Nagyon fontos volt, azért nagy fejes. De arra voltál, hogy... És nem igen. Minden részét. És még magam. Mindegy, ezt még lejátszom, jó? Jó, hogy gyerekek gyorsan. Nem látjuk a póré? Mind a gyerekek. Mindegy, kilépek.